Felmentem a Willhaben oldalra, szeretném megmutatni nektek, hogy javaslom itt a keresést, hogyha ingatlant vennétek. Bejelölöm itt az Immobilient, itt pedig választhatok, hogy házat szeretnék nézni, például Hauskaufen, vagy lakást, Wohnungskaufen, esetleg telket, Grundstücke, vagy üzleti célú ingatlant, vagy nyaraló ingatlant. Válasszuk ki például azt, hogy házat szeretnénk vásárolni. Itt a következő pontban megadhatjuk, hogy melyik tartomány érdekel minket. Például kiválasztom Burgenlandot, és itt ezeket az északibbi részeket, mint Eisenstadt, Mattersburg, Neusiedlersee, és még mondjuk Oberpullendorf. Hogyha lejjebb görgetünk, láthatjuk, hogy Bécsben pedig kerületeket adhatunk meg, és így részletesen ki tudjuk választani, hogy hol szeretnénk meg ingatlant nézni. Mondjuk ezt a kiválasztást választom, ezeket az északi burgenlandi településeket, vagy környékeket választottam. Ezen felül kiválasztatom, hogy milyen értékű legyen az ingatlan, amit nézek maximum. Kiválasztatom a területet, ilyenkor a lakóterületre gondolnak, hogy minimum mekkora legyen a lakóterület, például minimum 110 négyzetmétert választok, és mindig mutatja, hogy hány ilyen találatot talált, hány ilyen hirdetést. Amilyen trükköt meg szeretnék nektek mutatni, ez itt a mérfilternél található, ugyanis itt, hogyha lejjebb görgettek, akkor további lehetőségek vannak. Ki tudom választani nem csak a lakóterületet, hanem a telek méretét is, hogy mettől meddig szeretném, hogy minimum mekkora legyen a telekméret, vagy maximum mekkora. Ki tudok választani ingatlan típusokat, hogy mik, amik szimpatikusak, vagy ami nem. Például, hogy több generációs legyen, vagy sorház legyen. És ami nagyon izgalmas, ez a Suchbegriff nevű fogalom, ami azt jelenti, hogy keresőszavat adhatok meg. Méghozzá nem csak pozitív keresőszavakat, hanem negatívat is. Tehát például beírom ide mínusszal azt, hogy Pacht, akkor nehezen látom, mert közben tartom a telefont is. Tehát, hogyha beírom mínusszal, hogy Pacht, akkor azokat az ingatlanok hirdetéseket, amelyikben szerepel az a szó, hogy Pacht, ki fogja hagyni a választási lehetőségek közül, és így azokra nem pazarlom az időmet, amikor megnézem a lehetőségeket. A Treffernél már is megtalálom, 3 oldalon keresztül sorolja azokat az ingatlanokat, amik most megfeleltek a keresési feltételeimnek. Ha hasznosnak találtátok, kérlek, hogy osszátok meg ezt a videót. Köszönöm.